Üdvözlök mindenkit, ez itt a The Grinch Story, a Grinch történet. Na, ebből a Grinch felmetközár a szánon, sajszé, megörülök, a kotyába van. 7 ember, 6 player. Ez amúgy a Grinch Story. The Grinch Story. Srácok, én nagyon szeretem a Grinch-t. Köszönöm. És már is van egy ütőm, nem? Már is van egy ütőm. A sztoriban az arról fontos, hogy legyen ütő, de megérte? It's Christmas Eve. Karácsony van. In a smelly killed ville. Szóval diverse are ready a karácsonyi, és itt vagyok. Csián, megint te vagy, te vezetted a Csenna Storyt is. Csián megint itt van. Csián mindig itt van. Csiánok azon. It's a Christmas Eve. Ott van Csián. De miért lettem megint ilyen kicsi? Itt a karácsony, nem áll, ez egy jobbi, nem akarok jobbikat látni. És mit kell csinálok? Fel kell tűznem a karácsonyfára. Gyorsan! Mehetek egyet? Oké, nálam van. Várj, oda rakok. Ez az. Na várj, hova rakjak? Ide? És van rá ennyi percünk. Gyorsan csináljuk. Én díszítem alul, díszítsétek fent. Start, ez majd én akarom. Mi az, hogy nem fogom a kezembe? Mi ez a game? Hello, Csián. Jó, én rendezgetem alul. Már nem áll. Oda. Tátfér, te! Ne, fel kell! Oda! Oké. I done. Thank you guys for helping. Köszönöm a segítséget, srácok. We are done. Ilyet. Valamit mondod, csajsz. Hello, Csián! Te vezeted a Jenna Story-t, meg az Amanda Story-t. Nem, az Amanda Story-t. Nem, ő vezette az Amanda Story-t is. 2, 3. De szép! Kis karácsony! Kifut téma, a karácsony. Kifut téma, a karácsony. Kifújt. Wow, de szép! Ezt jót tudtuk felmenni. Now that Christmas sprint. Csináljuk egy partit karácsonyban. Jó, Csián azt mondja. But az ütő az nagyon fontos, de megérte. Nagyon fontos. És itt vagyunk a házba. Ha mi házunk, fú, de szép. Minden fel van díszítve legalább a WC-szlem. De szép. És mi van nálam? Mi ez? Kakaó! Ja, forró ital. Fú, ez Kérhették az szeretet a tortából? Nem lehet csak úgy elvenni, azt megzabálni. Just across is the top a Mutián. Valami történt. It's the man on the Mr. Grinch. A Mr. Grinch nagyon idegbe fordult. Ott a Grinch. I hate time of year everyone is so. I hate everyone. Én utálok mindenkit. But nem. Vagy nem. Not yet. Nincs év decrepity. Grinch. Az a fej.
I will Christmas, muha. Én utálom a karácsony, muha. Nem kell a Grinch arcol, akkora lenne. Te miért te kéne passzolni a kékbe? Csináld! I hate the cactus leaves. White color, white. Én ülök a white colorre, én arra ül. Red. Piros! Piros! Mindenki a piros. Alright. Sledding. Valami piros. Hát nagyon szavaztunk a pirosra. Úgy látszik, mindenkinek az... Ne. Obi! Ó! Oké, leültem. Oh my god! Jó szó! Menj ide a telepény, nem tudom még mit fog. Here we go! Becsapódtam a francba. Jaj, ne. Becsapódtunk. Keep out the Grinch. Oda csak a Grinch mehet be. Miért nem mi? Jó, itt már leszem bajok. Azért... Miért kellett onnan leugrani? Csián, milyen ötlet volt ez? Ez the Grinch. Ez the Grinch Tower. Ez a Grinch hegy. Most bemegyek a francba. Nem meg keep out Grinch only. Csak a Grinch mehet be. Cimbap. Mindjárt felmászok Cimbi. Well. Forró kakao. Gőzövé miért gőzöl az anyámnak? A Grinch-nél? Te szopott. Ne, Obi! Muszáj megtennem ezt az Obbit. Cocking nose, ne. Fel kell érjek odáig, fel kell érjek odáig a nagyhoz. Quick Cimb, don't get bored. Menjünk. És van rá 60 percünk, gyors. Anyátok! Én meg lehet oldani, ha nem rontod. Oké, hál' Istennek tovább jutottam ezen az Obbin. Oké, ígyunk a forró kakaóból. Érj fel, Joyce, de nem megy! Oké, szerintem jöjjünk ide. Sleep on the cave. Felértek még? Annyira lassan csináltam, vége van az egésznek. Mit csinál? Nem mondod, hogy csak ketten ég. Gyere föl, Joyce! Gyere! Oké. Joyce túlélte. Hallod? Olyan profi vagyok az Obbiba. Ha, fuck. Söpszk. Mi az a sk? Bebetűnt a sír? Spig. Ha még egy jobbit csinálsz, akkor megőrülök. Milyen cool. We are first tuners here. Guys, front press! Elbújjuk a francba. El kell bújni, jó?
beszélhetek, mert a Grinch meghallja, és meghalok. Nem akarok. Nem beszélhetek, mert ott egy kis iszítség a fej, és ha az felmegy, akkor meghalok. Ti se beszéljetek. Semmi megmozdulást ne beszéltem, mert meghalok. Muszáj volt! What was that? Muszáj volt, Chelsea. In the closet. Nem, miért kellett ez, Chelsea? Fú, én el fogok menekülni. Let me talking. Hadd beszéljek vele. 0/0. Hi, Mr. Grinch. We got a lost in the woods. Beszélj te! Ne beszélj. Beírtam, hogy no! No. So fast, guys. And a karácsony elpusz. Ne! Remélem nem azt csinálod, amire gondolok, Grinch. You will tell everyone I met you. Guys. Run. Húzzuk el fel, Grinch! Karácsony kérlek! Szép karácsony! Ide ne fordulj el elém! Chelsea megdöglött? Mi? Gyere, Grinch! Fuss! Fuss! Na, ide fog teleportálódni. Én mondom, hogy teleportál. Menekülj! Na, fél AP van. Sajnálom, Grinch! Nem akartalak! Oh. Kids are too fast, me. Grinch! Ez muszáj volt! De még mindig iszod azt a forró kakaót! Itt vagyunk a tévében! Oh, Mr. Grinch, I think. Ha. Nem, már most nem akarok harcot! Nem vagyunk a házba. What just happened? Jó, én biztos ebbe fogok. Igya már azt a forró kakaót, azt gyere. Alul mellettem. 1 és 1. Ketten maradtunk, ő azt mondja. 2. 1 meg 1, az 2. Jól. Jó, még mindig. Alright, guys. Let's work in the trap. Tudja, hogy majd lekerüljek. 1 órával később. Nem, már biztos. Ne, tudja, hogy ha tetőjön be. Ha tetőjössz be, meghalok. Sleeping, most aludjunk. Go to bed. Gyere gyorsan! Ez a forró kakaó, az nagyon jó. 1
és egy LOL. Egy vicces. Me and you. Yes. Már tudja, hogy bejött. Elállt a tűzmaszki! Santa. Ne, a Grinch. Ez a Grinch. Kérlek, Grinch, ne bánts. A Grinch az jó megkaptad. Guys, wake up, something crouch. Noob. Haha. Haha, Grinch, megkaptad. Grinch. Noob. Iszd a forró kakaót. Menjek vissza aludni. Okay, Santa, we're going back to bed, sorry. Nah. Egy meg egy, az menj át, az kettő! Did Siller made bacon basket? Valami nagy? Most a Grinch mesterkedik valamiből, hogy mászott ki a csapdánkból. And the Grinch stole all the presents. A Grinch ellopta az összes ajándékot. Ne! Mi van a Grinch-el? Hallod? Check big outside. Maybe. Ellopta a Grinch. Kimentünk. Here no Mr. Cian. Ó, már látom. Látom, ide ment a Grinch. Ne, ha megint egy jobbi lesz, megőrülök. Maybe if we follow the present... Follow Cian. A Grinch erre futott velük. Okay, follow Cian. Okay, kakaót, azt isszuk, kakaó! Ne, itt lesz valami fiú. Obi? Obi! Hát Obi az Obi! Careful this jump across. Hogy lehet valaki ilyen béna? Oké? Szépen nyugodtan, és ne kapkodj. Hallod, én vagyok a legjobb parkűrös. Szegény ő elesett, meghalt. Don't enter, ne menjek be. Oké, én mellette maradok. Oké. De a másik hogy elesett, szegény? Jó, ez könnyű, ez könnyű. Ezt szeretem, amikor ilyen könnyű. Thief, that was close. Ez meleg volt. Így még a forró kakaót. Eldől maradtam. Let's go outside. Don't enter. Oda volt így, hogy don't enter, ne menj be. De Cian be akart menni. Hol vagyok?
Hello, present, minden ajándék itt van. Az mi a franc? Ne, le kell győzem a Grinch. Kids, you are Arcade Outlaw here. Ne. A Grinch! Le kell győzzem a Grinchet! Na hát életvaló élben nem látni. Legyőzlek, Grinch! Csak a testem elát! Én megvettem az ajándékokat. I'm the Grinch won't let have present. Minden ajándékot ellopok. Ez a fej. Akkor egy olyan fejet. Let's see about that get him, guys. Sajnálom, Grinch. Ah! Oh my god! Gyere! Ah! Gyorsan, oké. Gyere ide, Grinch! Oh god! Oké, ide. Gyere ide! Üst, vedd, karakterem! Gyerünk! Gyere ide, Grinch! Most megöllek! Elment az ön, azt nem baj. Nem ment el. Most azért kezdtem megölni. Oké, ide. Nem jössz ezt a Grinch. Öljen meg a főnököt. Gyere ide, Grinch. Nem jössz ezt csak úgy engem. Hát én vagyok Chris Gamer. Ne! Ez a zene. Imádom. Forró kakaó, azt mindjárt iszom. Forró kakaó. Ez a zene, amúgy imádom. Ez az meg lesz. De megint! Megöllek most, Grinch. Azért, amíg elloptam mások az ajándékát. Megöllek! Gyere! De mi a nélkül? Miénk. Tessék, adom. Megvan. Megölte. Ennyi volt. No! Why that stupid Grinch desalting Christmas? Let's go birthday present. Csián, hol vagy Csián? Most issuk ki az ajándékokat. Ez az Grinch el van intézve. Oh my god! Did we really just saved... Megmentettük ugyanis a karácsonyt. Yes, it know the person talk there for Christmas! Egy nagy hurrát a karácsonynak!
Wow, én ezt nagyon bontom, nem érdekel, én mindenki bontott. Christmas, it's about gift present, about together, friends and family. Nincs itt senki, csak én maradtam. So, I want to invent the Grinch back to Christmas, maybe alone. A Grinch mégis egyedül maradt. Don't even the Grinch. No. Okay. Wow, Kurt! Santa Claus, ez tényleg a Mikulás, csak ez a Grinch. You guys, let the Grinch... Karácsony van! And nice list. $100 cointot is kaptam. És mi van? Megvan, kivittük. Srácok, tetszett ez a videó, lájkolj, iratkozz fel, és ez volt a Grinch történet. Lehet ennek még más vége is, csak nem néztünk bele, úgyhogy majd később belenézünk, szóval sziasztok!